Milyen szép napra ébredtünk, he! Miau! Na most fölemelem ezt a 100 kilós súlyzót. Úristen, ez rohadt egész! Jézus kici! Jézus Isten! Felemeltem azt a... Jó, de nehéz! Jézus! Szíves bugyabubb, te dagadék! Várj, te hogy a dagadék, te idióta! De rossz napom van! Miért van rossz napod, te hülye fasz? De buzi vagy? Nem vagyok buzi. Te vagy a buzi. Mind a ketten buzik vagyunk. Nem igaz. Na mindegy, akkor elmegyünk a fagyizóba. Igen. Buzibanda, buzibanda. Irány a buzibanda, irány a buzibanda, irány a buzibanda. Jézus Isten. Mennyi pénz? Mi a faszról beszél? Mondom, mi? Szardellák! Azt a kur... Mip, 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 mip. Mi a fasz? Mip, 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 mip. Álljatok, idióták! Mip. Tudom, hogy buzik vagytok, ezért most csinálunk egy kis herkentyű bureszt. Úgyhogy meg... Jézus Isten! Gazdagok vagyunk, gazdagok vagyunk. Tessék, SpongeBob, itt dolgozok. Mi a fasz? Ha. Itt dolgozik nálunk ez a Poncser. Jaj, ne. Poncser. Jézusom, mennyi pénz? Szevasz, te dagadék. Úristen, te fasz! Megyek, te fasz, megmentelek! Hia! Buzi, megmentelek. Én meleg vagyok, és te is. Ezek kukoredzések! Ó, sikerült. Úgy csináltam a baszika. És beleszorultam.